Karintó frigyes, szeretem az állatot. A kis házi nyúl mindjárt nagyon megtetszett, mikor a konyhába letették. Buta, kedves kis feje, ilyet szemei, és lágy, sima szőre. Azt a jellemző, gyöngét, pártoló szeretetet érzem, amit nagyon jól ismernek kezdő szerelmesek, akiknek kicsi és macskaszerű nőkkel akad dolguk. Nem akarok semmit tőled, te fehér, ilyet kis nyúl. Csak meg akarom simogatni a fehér bundádat, hátrafelé és óvatosan, hogy jól essék neked. Ölembe vennének, és a kis fejedet simogatnám, hogy megnyugodj, és jól érezd magad, és elhidd, hogy nincs okod félni. Nem kell tartanod semmitől, én vigyázok rád, és megvédelek. Ezt érzem, egészen melegen és önzetlenül, feloldódva ebben a védő, önzetlen és odaadó szeretetben. És a kis fehér nyúl után nyúlok, hogy megsimogassam. A kis nyúl azonban, ilyet kis dög, riadtan elapul és kifut a tenyerem alól be a konyha szekrény alá. De csacsi kis nyúl, mondom neki fejcsóválva, lám, milyen kedves, ostoba ilyet kis nyúl vagy te. Hát most azt hiszed, hogy bántani akarlak? Megfogni, mohol megragadni, agyonütni, megenni, mert erősebb vagyok nálad. De értsd meg, hogy szó sincsen mindenről. Hát, persze, hogy erősebb vagyok nálad, és mindezt megtehetném. De hiszen éppen arról van szó, hogy nem akarom, nem érted. Sőt, gyöngéd és kedves akarok lenni, meg akarnak simogatni. Meg akarok feledkezni önmagamról, a magam vágyairól, jogairól, élvezeteiről. Te miattad, akit meg akarok simogatni. Hogy dobogó kis szíved megnyugodjon, hogy jól érezd magadat, egész finom, bájos, törékeny, félék is légyenet. Ezt gondolom, megindult lélekkel, és egy piszkafával piszkálom a kis nyulat, hogy kijöjjön a konyha szekrény alól. Kis nyúl előbb húzódozik a piszkafánál, orcimpály idegesen rémülten táncolnak, aztán ugye, kiugrik, átfut a konyhán, és bebújik egy sarokba. Utána megyek, és óvatosan legugolok rendélye. Ennyi, mondom neki. Hát milyen ostoba vagy? Nini, hiszen még sokkal jobban reszketsz és félsz, mint az imént. Persze, ez érthető, hogy te elfogult kis szűk kis értelmet szempontjából, mely azt súgja neked, hogy abban a makacságban, amivel utána jövök, csak a vérengző fenevadak mohósága gyerhetik, és amely nem akarja megérteni az erősebb, fejlettebb erkölcsi érzését és altruizmusát. No, most már aztán tényleg meg kell, hogy fogjalak, meg kell, hogy simogassalak azzal az érzéssel, amelyet irányomban érzesz, és mely vérszopó tigrisnek láttak engem, ezzel az érzéssel igazán nem hagyhatlak magadra. Be kell, hogy bizonyítsam, hogy mennyire tévedtél, hogy mennyire nem azért akarnak megfogni, hogy átharapjam a torkodat, hanem csak meg akarnak simogatni. Kellemesebbé akarom tenni az életedet, és nem számítok se hálára, se ellenszolgáltatásra. Óvatosan kinyújtom a kezem, és már a nyakán vannak az ujjaim, amikor egy kétségbeesett ugrással kiugrik, fuldokolva nyifogott és szétterpesztett lábakkal, halálos félelemben bebújik a kályha alá. Nyelek egyet. Érzem, hogy a vér a fejembe száll. Igazán példátlan butassággal van dolgom. Most mit tegyek? Abba hagyjam. De akkor azt fogja hinni, hogy tényleg meg akartam enni, vagy agyonütni, és kifáradva egyelőre lemondtam szándékomról. A kályha elé fekszek, és benézek alá. Ott kucorog apróra összehúzódva, és fekete szemeiben kimondhatatlan félelem csillog, amint tekintet az enyémmel találkozik. Most már aztán igazán megharagszom. Te szamár! Mondom neki elkeseredve. Hát nem hiszel semmiben, ami szép és kedves? Hát nem hiszel az önzetlenségben, a gyöngétségben? Hát nem hiszel a szeretetben, mely nem számít hálára. Hát hogy bizonyítsam be neked szerencsétlen, hogy milyen alantosan, milyen megvetésre méltóan gondolkozol?
Persze, a te buta és rossz kis fejedben csak aljas, durva és erkölcstelen képzetek nyüzsögnek harapásról, verésről, az erősebb kajánságáról, melyet elpusztítja a gyengéket. De szerencsétlen, hát hogy bizonyítsam be neked, hogy van harmónia, van bensőséges, könnyes megindulás, mely a szegénység, gyöngeség, tehetetlenség láttán elfogja a lelket. A teremtését annak a nehéz fejednek, hát csak azért is bebizonyítom neked, hogy van. Most már hirtelen és mérgesen kapok utána. Erőlködöm, kivörösödöm, a nyelvem kilóg, megbotlom, leesem, négy kézzel futok utána, be az asztal alá, a dézsa mögé, beverem a fejem az ajtófélfába, kiszakad a kabátom, a fogamat csikorgatom, és egyszer már meg is kapom a füleit, de ő lihegve, most már hangosan makokba kitépi magát, megharap, és a kamrában elbújik a hasábfák mögé. Most ott van, és nekem szét kellene szedni az egész halomfát, hogy megtaláljam. De szétszedem. Szétszedem én, ha addig élek is. Szétszedem, és megfogom, és megragadom a füleit, és felkapom a levegőbe, és megforgatom, és a falhoz vágom, és szétdocsantom a fejét, azt az ostoba, makacs szamár fejét, amivel nem akarja megérteni, hogy én csak meg akarom simogatni.